Várjál, nyitok még egyet. Kijött az első PSG1. Várjál. Még van vissza. Nyissa a Sabi összes láda. Enyém! Kinyitottam az MP5-öt előtte. Meg az SG556-ot. Láttad? Én nyitottam. Én. A Gettis bugyi Karin. Én. Aha. Az meg, Dani, hallod? Kinyitottam előtte az SG556-ot. Én meg az M107 székút, hallod? Basszom. Jó van, nem baj, szép.